dolgozik, mert arra számít, hogy megtérül. De nem mindig kap vissza annyit, amennyit befektet. Ezt hogy érted? Vegyük például az állami alkimista vizsgát, amit te olyan fényes eredménnyel letettél. De hányan vizsgáztak aznap? Hónapokig, évekig készültek rá, némelyek nálad sokkal keményebben is. Mégis te voltál az egyetlen, akinek sikerült. Az ő jutalmuk hol maradt? Arról ők tehetnek talán, hogy nem olyan ős tehetségek, mint te. Vagy hogy van az, hogy minden emberélet ugyanannyit ér? Ha csak egyet tapsolok, az a gyerek meghal. Hagyd abba! És ha megteszem, hol van abban az egyensúly? Vagy akkor ez a gyerek csak azért jött világra, hogy meghalljon? Ennyire képes egy csecsemő a túlélésért, lélegezni, segítségért sírni. És mit kap ezért cserébe? Az emberek azt állítják, hogy van egyensúly, hogy mindennek megvan a maga oka. De valójában nincs ez így megszerkesztve. Akárki akármennyit hajt, a vége úgy is az, hogy meghal. Van, aki egy életen át próbál fölkapaszkodni, mégis szegénységben hal meg. Mások meg beleszületnek a jóba, anélkül, hogy 2 szalmaszálat keresztbe tettek volna. Kegyetlenül esetleges a világ. De mégis van ebben az űrzavarban valami szép. Elég a mellébeszélésből! Kicsikém! Az egyenértékűség elve csak mese, kifogás, amivel a védtelenek vigasztalják magukat, hogy a megfelelő árért cserébe boldogok lehetnek. Ennek a gyermeknek semmi szüksége kifogásokra! Apád ugyanezt mondta. Mi ez? Hol vagyok? Jaj, a fejem, mintha csak átpréselték volna egy... Na hát, ez furcsa. Ez meg mi? Edward! Légiriadó van! Gyerünk, gyorsan! Igyekezz! Várjunk már! Mégis mi az ördög folyik itt, apa? Egyáltalán hol vagyunk? Apa! Edward, miket hordasz itt össze? Te is ott voltál Danténál, ugye? És mégis miféle város ez? Mi lett a testemmel? Ezt Dante csinálta? Edward, mondd neked valamit az a szó, hogy transzmutáció. Na, náhogy mondd, még szép! Hogy kerültél ide? Remek kérdés. Gyere, majd később beszélünk. Mivel támadnak? Zeppelinnel! Az meg mi?